Sziasztok! Lázár Peti vagyok. Az Intergarázs mai adásában a Pölce Gábor kollégámmal arra gondoltunk, hogy kicsit az Apriliának bemutatjuk a motorsport történelmét. Annak apropóján, hogy van most nálunk itt 3 nagyon különleges motor, és ezeket is bemutatnánk nektek, meg 2-vel lenne egy ilyen utcai bemutató, meg pályateszt, úgyhogy csapjunk is bele. Szia Gábor! Ciao, sziasztok! Hát egy elég jó motor mögött állsz, ugye? ez a Apriliának a zászlós hajója. Így van. Kicsit elmondanád műszakilag, hogy ez milyen motor ez, meg mit tud, meg mik a különlegességei? Na hát, aki így ránézésre nem ismerné meg, ez egy Aprilia RSV 1100 köbcentis, factory változatban. Jelenleg tényleg azt lehet mondani, hogy az Apriliának a csúcsmotorja. Benne van minden, amit bele lehet pakolni jelenleg az utcán futó sportmotorokba. Full elektromos őlinc kormánygátló, a legfullosabb elektronika, amit csak bele lehet pakolni egy ilyen motorba. Igazából ránézésre pedig magáért beszél, szinte full MotoGP technika, bár ugye ennek nem, a MotoGP motornak nem ez az alapja, de próbálnak rá hasonlítani egy picit most. Igen. Már fényezésben is, külalakban is, úgyhogy kicsit áthozzuk így a MotoGP-nek a feelingjét utcára. Igen, mert ez a Time Attack, ez totál ez az Espargarónak a motorjára. Igen, ez a 2023-as MotoGP motornak tulajdonképpen a design festése, ezekkel a kis lila csikokkal, kis olasz zászlóval, hát úgy nagyjából mindennel. Olyan technikai paramétereket mondasz egy párat, technikai hogy hány lóerős, hány hát ugye ez egy 1100 köbcentis V4-es elrendezésű motorblokk, az Euro 5-ös szabályoknak megfelelően tud ő most jelenleg 217 lóerőt. Az utcán azért ez kemény, nem? Igen, azaz a nem kérdez kategória, hogy szoktam volt mondani. Ez igen, tehát azért ez egy tiszteletet parancsoló motor. Amellett, hogy azért köszönhetően a rengeteg elektronikának nagyon kezes, nagyon jól lehet vele bánni, de azért meg kell neki adni a tiszteletet, mert ő azért oda tudja tenni magát. Így van. Meg ezen már ilyen aerodinamikai szárnyak is vannak már. Igen. Egy kicsit, ahogy mondtam is, hogy a MotoGP-re hajazva, valamilyen szinten ugye leszorító erőt generál, illetve hát ugye az egész aero csomagba segítséget nyújt a motornak a tempós haladáshoz. Nem újdonság igazából, nagyon sok motornál volt, ugye ahogy mutattuk a múltkori részben, az Apriliának már 2003-ban igazából az Edwardson rajta volt. Hát azok még azért egy kezdetlegesebb megoldások voltak, itt azért a szélcsatornának köszönhetően azért ennek már lényegesen több effektív eredménye is van. Ez a motort már eladtuk, és be is van üzemelve, mert várja a műszaki vizsgát. Kicsit megmutatnád a műszerfalat is, hogy mit mutat? A kijelzőnek a felbontása brutál. Tehát ez már olyan egy okostelefonnak simán a felbontása. Hát kicsit átbeszélgetjük ezt olyan. Jó, igazából maga a motor ugye alapvetően sportmotor, de az Apriliának most már ez hagyományossá vált, hogy szinte minden motorra rak egy tempomatot. Hát meg ez a kapcsolót használják mindegyik. Igen, tehát maga a kormánykapcsoló az ugyanaz mindenhol. Ki. Így van. Végül is nem egy rossz dolog, mert azért nem mindenki fogja ezt csak pályán használni. Vannak, akik azért inkább utcán szeretnek ilyen jellegű motorral motorozni. Meg tudod, mire jó ez még szerintem, hogyha 50-re belövöd, és akkor a Trafipaxnál faluba, tehát akkor belövöd 50-re a tempomatot, és akkor nem büntetnek meg. De maga a menüje ez egy nagyon-nagyon jól olvasható, maga a műszerfal is nagyon jól olvasható, rengetegféle funkcióval, ahogy látjátok. Mindent be tudunk rajta saját szintre állítani tulajdonképpen, a kijelzőtől kezdve a futóművig, mindent. Ja, hát itt azért van egy-kettő beállítási lehetőség. Pályaorientált. Így van, ez eléggé jól bele lehet mászni ennek a motornak a menüjébe, beállításaiba.
Most igazából menjünk be mondjuk egy ilyen manuál track üzemmódba, hát nézzétek, tehát itt azért nem az van, hogy 1, 2, 3, na, igen, tehát itt azért 20-23, akár még több fokozatba tudunk állítani szinte mindent a motoron. Ez tényleg arra van, hogy ha valaki szeretné kiaknázni ezt a motort, akár utcán, akár versenypályán inkább, ott azért erre lehetőség van. Tehát itt nagyon szépen be lehet állítani a futóművet, a fékerőt igazából, a motorféktől kezdve. Ne nagyon kalandozzunk el itt a menübe, de az üzemmódokat azért mutasd meg kérlek, alap üzemmódok. Ugye minden új motorban, főleg ami egy kicsit sportosabb, már van ez a user mód, ennek igazából annyi lenne a lényege, hogy ezt teljesen saját részre be lehet állítani. Tehát minden egyes funkcióját be tudod saját ízlésre megadod azt a kódot, és akkor minden beállítás el van mentve. Így van, el lehet menteni, és akkor ez a tied. Hát innentől kezdve nem kell semmilyen gyári mérnökre, vagy senkire hagyatkozni, ez akkor a tied. Ez nagyon sokan vannak vele úgy, hogy azért egy idő után egy ilyen motort azért kiismernek, kitapasztalnak, és szeretnek a saját szájízlőknek megfelelően beállítani. Itt megvan rá a lehetőség. Hát igen, aki egyet vesz, az már szereti ezt. Így van. És akkor ezt a gombot nyomod itt van ez a kis módválasztó. Áttesszük streetbe. Ezt majd az öreg rátmink, azt megmutatja, hogy kicsit mennyivel egyszerűbb az új motoron ezt megcsinálni, mint ezeken a régieken. Van a street. Ez a street üzemmód, ez tényleg, ahogy a neve is mutatja, egy utcai felhasználást, egy kicsit erősebb motorfék, magasabb kipörgésgátló, egykerekezés gátló, tehát igazából úgy, hogy azért ezt a 217 lovat azért az utcán is azért nem túl jó minőségű aszfaltra vagy betonútra le lehessen adni. És akkor van egy sport, ahol egy picit azért finomítanak ezen, még mindig nem egy kimondottan pályaüzemmód, de azért ezzel a gázreakció is egy kicsit itt változik. Más a gázreakció, más lesz neki igazából szintén a motorfék. Játszhatunk egy kicsit a kipörgésgátlóval is. Úgyhogy... De azon kívül ezeket tényleg át lehet állítani mindegyiket, valakinek most mit tudom én, a kipörgésgátló, igen, azt vannak ezek a kis gombok rajta, egy plusz, a másik oldalon pedig ez már a legelső RSV-ken is már így. Igen. Ennek ugye annyi jelentősége van, hogy van egy alapbeállítás a gyárilag, illetve saját részre is be tudjuk programozni, hogy éppen mit szeretnénk vele állítani. És milyen motomód van még? Ez alapból ez a 3. Meg a user. Így van. Akkor elméletileg itt tudunk változtatni egy ilyet, hogy átmegyünk részbe. Igen, azt már nem egy gombnyomásra megy, hanem azt már menübe kell. Igen, azt már a menübe. Lehet véletlenül valaki át... Itt azért hozzátennék annyit, hogy itt azért van egy ilyen villantó, tulajdonképpen, hogy hol kellene elváltani, illetve ugye ami a régiekben is benn van ez a calibration, igen, más gumiméret. Itt is meg van határozva 2 gumiméret, amit a gyár meghatároz, ahhoz nem kell újra kalibrálni, de adott esetben, hogyha más méretet választunk, más gyártót választunk, akkor szintén erre szükség lehet. Van, és akkor itt vagyunk most már a track üzemmódban, itt ahogy látjátok is például már a track 1-ben, ugye ez a traction control már csak 3-ason van alapból, illetve ott át is van húzva, látszódik is az a kis ABS ikon, ez a hátsó keréknek az ABS-ét ki is kapcsolta. Igen, meg hogyha veszel ilyen jeladót, itt a ringre elmész, akkor annak a jelét át lehet ide rakni. Igen. Tehát nem is kell neked nyomkodni, hanem azt veszi a jelet. Tehát ez marha jó meg van csinálva. Figyelj, annyi van, hogy hallgassuk meg Réci a hangját, ezt be tudod egy kicsit röffenteni, hogy ennek a gyári kipufogóval az Euro 5-ösnek milyen hangja van? Jó, egész jó! Hát vegyük figyelembe, hogy gyári kipufogó, illetve Euro 5. Igen, hát meg új motor, meg most nem akarjuk új motor, bejáratos még. Bejáratos még, ez ugye a videón nem jön át, de még az illata is olyan neki ilyenkor ezeknek az új motoroknak, hogy érezni rajta, hogy bejáratos. Jó van. Viszont akkor a új motorról szerintem ennyit, aztán kicsit térjünk át itt a történelemre, meg itt a régebbiekre. Az öregebbek, de ezek nem öregek, csak kicsit erős időző jelesbe, ugye 2016-ról beszélünk, nem volt az még olyan rég. Igen. Viszont azért egy teljesen más konstrukció, egy teljesen más felfogásba készültek még akkor a motorok.
Ha más nem, ugye csak abból kiindulva, hogy ez még Euró 3-as. Így van. És azért ez nagyon sok mindenben ezeknél még ezeknél az öregebbeknél itt egy kicsit az Aprilia történelemről beszélgessünk, mert a Superbike-ok meg a versenymotorok hogy indultak, mert az Aprilia és a 125-ben meg a 250-ben kezdtek, igen. Aztán elég sikeresek voltak abban. Igen, hát ott azért tudunk jó pár világbajnokot felsorolni, ha csak nem ugye a Valentino Rossi, de akár ugye a Talmácsi Gábor, igen. Akik szintén ugye a 125-ben, Max Biaggi, igen. Így van, Lorenzo, szintén, akik azért a 125-ben, illetve a 250-ben világbajnokok tudtak lenni, csak aztán ugye ott jött egy váltás. Igen. Sajnos egy ilyen, hát nem is tudom, változtatni kellett, mert ezek kétüteműek voltak, tehát abban az irányba ment a világ. Hát ugye maga elég jó volt a lobby, igen. bizonyos gyártó részéről. Hát meg nem is rúgtak labdába, nagyon más gyártók abban a két kategóriában. Igen, nem? hát tehát ugye ott, hogyha megnézzük visszamenőleg, ott igazából Apriliák, Gillerák, nagyon-nagyon ritkán egy-egy Honda győzelem, igen. Tehát ott azért egy kicsit más volt. És ugye azt megszüntették. Igen. Ott változtattak 2009-ről 2010-re, hogy megszüntették ezt a kétütemű korosztályt, ezt a szakosztályt, és igazából lett helyette ugye akkori Moto2, MotoGP-be ugye a előszoba, és onnantól kezdve ugye sor 4-es, 600-as blokkok voltak benne. Így van, és akkor az Aprilia merte nagyot álmodni, egy olyan kategóriába léptek be 2009-be, ami teljesen szűz terület volt számukra, mert ott még sosem mentek. Igen. És a Superbike VB-n indultak 2009-be, ennek a motornak az elődjével. Amit igazán megtehetnének most már szintén, mert lenne mivel. Igen, a modell az lenne, de hát mindig kisgyártó volt, aztán minden nem értett össze, igen. És akkor ráfeküdtek a Superbike-ra. És 2009-ben indultak, és akkor 2010-ben a Max Biaggival. Igen, de ugye azt azért ne felejtsük el, hogy 2009-ben már a debütáló évben is igazából egy 4. helyen tudtak zárni. Igen. Ami azért egy kis gyártóról beszélünk, egy lényegesen kisebb költségvetéssel, nem volt egy rossz Hát ugye meg föl kellett venni a versenyt akkor a Ducatikkal, akik már nagy Hondákkal, Yamahákkal, aki nagy ugye a Kawasaki-tól kezdve ment ott mindenki abban az időszakban. És egy utcai olyan motort tettek le a 2009-ben, ami szerintem annyira megelőzte a korát, hogy ez a V4-es építés, az egész kompaktsága, minden, hogy egyből sikeres lett a versenysportban. Igen, hát ugye akkor még ugye nagyon inkább ugye a V2, illetve a sor 4 az, ami jobban uralta ezt a kategóriát, viszont nekik sikerült azt megoldani, hogy ugye a V2-nek a nyomatéka benne legyen, illetve hát ugye a sor 2 vagy a sor 4-nek ugye a pörgethetősége. Így van, mert megyünk majd a motorral, mind a kettővel. A videóban szeretném leszögezni, hogy ezzel a RF-fel megyünk egy kicsit utcán, kicsit megmutatjuk nektek, milyen egy ilyen utcán, meg ha minden jól megy, akkor azt a simát azt elvisszük pályára, aztán lesz erről egy kis videó, és akkor 2010-ben a Biaggival be is húzták a Superbike VB-t. Ha jól tudom, akkor 10-szer nyertek, meg 4-szer át dobogón a Biaggi, úgyhogy brutál. Igen, az egy kimondottan sikeres év volt. Az jött 11, ami szintén nem volt egy rossz, de ott azért kicsit a sérülések és ez azért hátráltatta őket. Ja. Ott is azért a Biagginak sikerült egy 3. helyet összehoznia, majd a következő évben, mai napig a legidősebb
Superbike világbajnoknak, ugye a Max Biaggi-nak sikerült újra világbajnoknak lenni, aztán ott abba is. Hát a Biaggi különben a MotoGP pedokban is mindig ott van velük. Igen, hát ugye elég aktívan részt vesz a mai napig igazából ugye a versenycsapatnak a munkájában, fejlesztésekben. Meg promóciós dolgokban is. Igen, meg hát azért mégiscsak ő Max Biaggi. Hát ugye most ilyen 6-szoros Aprilia világbajnok, mert 4-szer nyert 250-ben, még a két üteművel. Hát lehet őt szeretni, nem szeretni, főleg ugye a Rossi fanok azok, akik annyira nem szeretik őt, mert azért közöttük volt egy-két csörte. Őszintén én is inkább a Rossinak szurkoltam annak idején, de nekem a nagyon-nagyon respektje van nálam, hogy annyi idősen ráült egy Superbike motorra, és be is húzta kétszer. Igen. Tehát, hogy nekem ott nagyon megnőtt a szemembe tényleg, hogy azért tud motorozni az öreg. Mert ott felettette azt, hogy összeverekedett még a Rossival is. Tehát ezt meg tudjuk fel az olaszos... Igen. Hát a temperamentum. Igen, a temperamentum, igen. Ja, akkor annyi van, hogy erre a motorra kicsit beszélgessünk, hogy ez mikori, meg mi a különlegessége, Oké, ez egy 2016-os modell, szintén RSV4, viszont annyi különbséggel, hogy ez még 1000 köbcentis, 999 köbcenti. Mert az új az 1100. Az új az 1100, ott azért abban benne játszik az is, hogy ugye az eurónormáknak megfelelően, ugye ezt minden gyártó el szokta játszani, hogy nagyjából, hogy megmaradjon ugyanaz a teljesítmény, adunk egy kis köbcentit rá. Ez a Ducatinál is így van, a Vene Panigarinál is. Igen, ugyanez a sztori. Minden gyártó általában így szokta megoldani, az Aprilia is így oldotta meg. Annyi, hogy azért ez még egy kicsit máshogy adja elő magát. Igen, Tehát igen, itt ugye, ahogy mondtam is, ez egy Euro 3-as besorolású motor, itt azért nem figyeltek még annyira oda az emisszióra, még nem volt olyan magas szinten, illetve a kibocsátás sem. Itt azért a gyári kipufogónak is elég masszív hangja van, meg úgy az egész motor egy kicsit nyersebb, egy kicsit olyan vadabb érzést kelt. Ennek megfelelően valószínű, hogy köridőben egy újjal azért jobbakat lehet menni, de ez meg egy kicsit más. Én szoktam pályámenni, talán én azt tudom mondani, a régi motoroknál, meg az újaknál, mert a 848 az a kőbalta, azt úgy hívom, tehát azon semmi nincs, csak van egy csúszókuplung, az kész, hogy könnyebben tudsz gyorsabban menni. Tehát, hogy nem kell annyira neked küzdeni. Több segítséget kapsz a motortól. Igen, ez egy gyors váltó, meg ilyenek, például 880 nincs. Tehát könnyebben tudsz menni, akkor gyorsabb vagy, ha könnyedébben mész, tehát hogy nem kell annyira küzdeni itt az elemekkel. Jobban meg lehet bízni adott esetben a motorban is. Mert ugye azért egy kipörgésgátló, egy ABS, egy komolyabb, egy újabb futómű, azért az nagyon sokat hozzátesz, főleg mondjuk egy pályamotorozáskor. Így van. Akkor ezt a RF-et, ez a factory verziót, ezt elmondanád, hogy mibe különbözik a simától, azt mindjárt áttérünk majd a simára. Mi a különbség a sima, ott ami mögötte van, meg a factory verzió között, mert mindig van egy sima, meg egy factory. Így van. Hát ugye ő a sima, az RR változat, ez pedig ugye az RF változat. Motorikusan megegyezik a két modell, tehát ebben nincs különbség. Itt igazából a legnagyobb különbség a körítésben van, már pedig ugye a futómű. Tehát ugye mindig minden egyes factory modellnél, amiben ugye változtatnak a simához képest, az mindig a futómű. Talán itt is a leglátványosabb az, hogy őlénc elől-hátul, illetve ugye a kormánygátló is egy állítható őlénc, illetve hát ugye ami a képen is látszódik, a videón is látszódik, az a felni, az, ami szintén ugye a factory modelleknek a sajátja, hogy egy gyönyörű fényezés. A napsütésben, vagy csillogban, benne ezek a nem is tudom milyen szemcsék, ez brutális. Igen. Ez egy magnézium? Igen, ez egy kovácsolt felni, tulajdonképpen iszonyatosan könnyű, nagyon merev, nagyon stabil különbség a két motor között ez, mert igazából minden más rész a kilométerbe is megy. Figyelj, ez a design. Hát ennek a színe, meg az egész, hogy ezeket a színeket elmondanád, hogy ezeket összerakják, azt mondanák, hogy hülye vagy, de így élő milyen jól néznek ki, nem? Igen. És azt szoktuk is beszélni, hogy a mai napig ez egy kicsit hiányzik a mostani sportmotorokból, hogy egy kicsit merjünk egy kicsit színesebbek. Igen, mert ez a Time Attack új is nagyon szép, de az nem olyan merész a színválaszték, mint régen volt. Régen azért oda merték magukat tenni, hogy... Figyelj meg, ennél a motornál, ez a 2009-ben is, amikor kijött, és ezt nem hittem el, hogy ilyen forrókidomot lehet csinálni. Igen. Tehát, hogy ez egy ipari forma. Ha megnézitek, ez merev, ezt nyugodtan cibálhatom, hogy mindenhol íves, meg szép. Tehát, hogy ilyet csináltak 2009-ben, ilyen farokidomot, hát egy döbbenet. Ami a mai napig nagyon fájó pont az új motoroknál, minden le van lakkozva. Igen. Minden egyes azért kis felirat, minden le van rajta rakkozva, és lényegesen tartósabb is marad, mert nem egy réteg lakkot használtak, hanem több réteget, és látszik az, hogy ezt nem fogja kidörzsölni a nadrágot. Tehát ez nem az, hogy itt majd elkezd jönni a tanknak a színe elő,
Ezt nem, tehát ez Hát figyelj, meg ennél a motornál, ezt nem tudom hány motornál csinálták, de hogy ez a visszapillantó tükör le van fényezve. Igen. Tehát, igen. hogy ez nem tudom, a videón átjönni, de még a szára is. Tehát, hogy a fényezett visszapillantó tükör, hát de nem sok modell mondhatja el magáról szerintem. Hogy hát az újon sincs. Újon sincs, a Ducatin sem volt. Nem. Régieken igen, de ott igen, is a újaknál igen, már nem. Igen. Tehát ez sok apróságban van, amiben ugye el lehet veszni ennél igen. is, hogy tényleg nagyon-nagyon odafigyeltek a minőségére. Igen, például ez tetszik a egyik legjobban, hogy Aprilia Racing feliratos csavarok. Igen, hát olyan titánból. Igen. Tehát, hogy minél könnyebb legyen a dolog. Annyiban ennek még a kilométerórája, meg a fordulat, tehát a kilométeróra, meg ez a ilyen kis digitális kijelző, meg a fordulatszámérő az analóg. Igen. De azért már itt is beköszön, hogy RSV4. Igen. Meg ennek is van egy nagyon komoly menüje, itt is ott van az a kapcsoló, amire a traction control-t lehet állítani, igen. Ez a plusz-minusz. Igen, ezt a részét ezt meghagyták neki. Viszont itt a kezelőszerveken itt azért látszik az idő, mert itt nem sok gomb van, és a funkciók ugyanazok szinte, és igen, itt nyomkodni kell. Kicsit nehezebb. Igen, egy picit nehezebb, nem vészes, de itt azért ez megszokás. Hát itt hosszan nyomod, gyorsan nyomod kétszer, rövidet nyomod. Itt még esetleg azt mutassuk meg, hogy a beröffentés után, hogy itt hogy lehet a üzemmódot választani, mert az ilyen érdekes, beröffentel akkor. Mondjuk az Euro 3 azért hallatszik, hogy igen. Egy kicsit talán hangosabb. És ez gyári kipufogóval. Akkor mutasd meg, hogy mert járó motornál lehet állítani. Járó motornál az önindítónak a gombját kell tulajdonképpen megnyomni. Másfél másodpercig tartod, és akkor ott látszódik is, hogy lehet változtatni ugye az üzemmódok között. Sport, race és track. Na most azért ebbe az új azért rettentő sokat fejlődött, hogy... Igen. Hogy köszi, mert ez is gyári kipufogós, és azért emellett beszélgetni azért nem könnyű. Igen. Tehát, hogy ebbe fejlődött rohadt sokat az új, ez a kezelhetőség. Igen. Lehet motorozni mindegyikkel ugyanolyan jó, ja. De ezek a kis apróságokban azért felhasználó barátabb. Igen. Ezt jobban is meg lehet szokni, meg ezt is lehet nagyon gyorsan kezelgetni, meg legyünk őszinték, ezeket az üzemmódokat sem minden percbe változtatod, mert be van magadnak állítva utcára vagy pályára, onnantól kezdve nem fogod nyomkodni, de igen, tehát itt azért odafigyeltek. Jó, egyszerűbb dolog, mert egy nagy kijelzőnk van, egy színes kijelzőnk van. Informatívabb is azért. Informatívabb, jobban leolvasható. Picit nehezebb ezt megoldani, de igen, tehát azért az jobban kezelhető. Így van. Akkor ezzel mindjárt beöltözök, aztán megyünk majd egy kis kört így utcán, és akkor térjünk át a mögötted lévő motorra. Na, és akkor itt ez a harmadik járgány, hogy na ez mit tud? Na, hát igazából egy az egybe ugyanaz, mint amit előbb mutogattunk, csak ez az RR változat, annyival tud kevesebbet, hogy igazából sima gyári futóműve van neki, ez is mindenféle irányban állítható, csak nem őlinsz. Aha. Ugyanúgy a kormányteló is rajta van, csak az sem őlinsz, tehát igazából ezek talán a legnagyobb különbségek a kettő között. Meg hát ugye a hagyományos felni, igen. Illetve egy kicsit egyszerűbb, bár még mindig nagyon-nagyon jó kinéző fényezés. Igen, ez a két motort különben beszámításra került, azért került hozzánk az RF is, meg az RR is. És igen, ezt az RR-t viszont átalakítottuk pálya használatra, mert ezt a Pannoniaringre el fogom vinni jövő héten. A tervek szerint ott is csinálunk róla egy kis videót, és lesz egy ilyen kis pályabemutató, hogy mit tud egy ilyen. De viszont akkor számolod, hogy ebben mit alakítottunk így át, tehát mire készítettük fel így pályára a motort? Ugye szintén ugye mint minden pályamotornál, ugye a múltkor, ahogy csináltuk ugye az RS660-at is, igazából az ilyen kiálló sallangok lettek róla leszedve, természetesen leszervizeltük, mert azért egy pályamotornál nagyon fontos az, hogy azért ezeket a dolgokat elvégezzük, mint ugye olajcsere, fékolajcsere, fékellenőrzés, láncellenőrzés, tehát hűtővizet cseréltünk benne. Hát ezek azt mondom, hogy szerintem egy alap dolog egy ilyen jellegű motornál, illetve hát, hogy az utcai gumit lecseréltük egy pályagumira, ami szintén azért egy kicsit többet hozzá tud tenni így a pályázás élményéhez. Meg az összes ilyen kis kütyümütyűt leszedegettük róla, tehát itt a tükör helyett is egy ilyen kis műanyag, ami lefedi ott igazából a tükörnek a helyét. Egy-két apróság, aztán meglátjuk. Én arra kíváncsi vagyok, mert tényleg ez a 848-a most 2 szezont letudtam így majdnem, aztán
kicsit följebb lépünk teljesítménybe is, meg így, hát ez a gyorsváltó, kipörgésgátló, ABS-es dolog, hogy mit tud ez pályán. Igen. Kíváncsi leszek. De... Hát ezzel igazából mentél közúton is, igen, hát amíg ugye rajta volt a rendszám, illetve hogy a utcai gumik, hát minden rajta volt, azért ezt próbáltad. Ott nagyon nagy élmény. Igen, tehát ott azért eléggé mosolyogva szálltál le róla. Igen. Nem csodálom, tehát azért technikailag igaz, hogy kicsit kevesebb, mint az új, de azért itt is 200 lóerőről beszélünk. Hát igen, itt azért a 848-hoz tudom én hasonlítani, mert azzal mentem most nagyon sokat, hogy itt azért a filozófiában, itt azért 20 év különbség van szerintem a két motor között, igen. Mert a 848-ak még a télhálós csőváz, meg semmi elektronika nincsen benne, az a V2-es motor, hogy 10.000-nél vége van, tehát hogy az azért... Igen. Tehát, hogy gyártásban van a két motor között 8 év, de filozófiában szerintem 20. Így van, így van. Úgyhogy így van. Hát itt az elektronikával, a gyorsváltóval, a fékekkel, itt azért ez nagy előrelépés lesz a 848 után. Meglátjuk, hogy hát a 848-al nagyon szerettem azt a motort, mert tényleg az egy ilyen könnyű motor, meg tényleg már magamra alakítottuk, ahogy kell. A 130 ló az nekem a kicsit már így, sokan azt mondják, hogy hülye vagyok, hogy kevés, de a C1-esben szeretem azt a bizsergető érzést, hogy így azt az állat, hogy megindul. És ez lemerült a GoPro, tehát ennél meg biztos, hogy ezt az érzés meg lesz az a 200 Hát amit ugye mindig szoktunk mondani, hogy azért legyen benne egy ilyen befosatós dolog egy sportmotorba, hogy azért úgy tudjon azért néha egy kicsit úgy megijeszteni. Aztán lehet azt úgy fogok járni vele, hogy lassabbat megyek, mint a 88-al, mert félek tőle. Lehet, nem merem húzni, de ezt majd akkor pályákkor kielemezzük. Jó van. Most akkor következzen a RF változat. Itt egy kicsit beöltözünk a Gáborral, aztán elmegyünk, kipróbáljuk közúton, megpróbáljuk bemutatni, hogy milyen egy ilyen régi superbike-kal közúton közlekedni. Ide értünk a Pannonia Ringre. Hát reggel nem csináltunk felvételeket itt a barátommal, mert hát ezek a pályanapoknál mindig ki van minden számolva. Ide érünk 8 órára, fél 10-kor indult az első menet, és hát annyi dolgunk van, gépátvétel, a transzponderbérlés, ki kell pakolni, gumimelegítőt föltenni a motorra,
felkészülni, guminyomást beállítani, úgyhogy ezzel most így elment az idő. Mentem már 3 menetet a motorral. Én azt mondom mindenkinek, hogy egy ilyen motort ezt mindenképp el kell hozni pályára, mert láttátok itt az utcait, ezzel mondtam, hogy marha ez a motor, de a teljesítménye az egész ott az utcán esélytelen kimotorozni. Itt is azért kell hozzá egy olyan pálya, hogy jó célegyenes legyen rajta, jó hosszúak legyenek a egyenesek, mert bődületes. A Gábor barátomnak mondtam, hogy fogja a kamerát, hogy ráhúztam a gázt, és a harmadikba egyből ide vágottam a motor hátuljához, mert olyan erős a motor. A köridőkről egyelőre annyit tudok nektek mondani, hogy a 848-as Ducatimmal hát 2 évet lehúztam, és ezzel a motorral az első menetben ugyanazt a köridőt tudtam csinálni, mint a 848-assal. Ez a sok elektronikai dolog, meg az egész váz, futómű annyit fejlődött az elmúlt 10-15 évben, hogy hihetetlenül könnyedén lehet vele motorozni. Tehát az ember csak ráül, és tényleg a motor az teljesen alá dolgozik. Először mindent úgy állítottunk be, hogy az ABS-t, a kipörgésgátlót, egykerekezésgátlót, a motor teljesítményt, hogy legalaprabbra, meg a legnagyobb rásegítésekkel, és így mentem az első 2 menetet, azt utána rátettük, most már részmódon van a motor, de így is teljesen kezes, meg használható. Úgyhogy most még megyek egy pár kört, aztán utána beszámolok itt a tapasztalatokról. Ez a motor a Gábor barátom motorja, ez egy 2022-es Tuono V4 Factory verzió. Nagyon büszke vagyok rá, mert ezt nálunk vásárolta már a Gábor tavaly, és volt olyan kedves, hogy tavaly kipróbálhattam. Bődület. Ez még, mivel már újabb motor, még jobban aládolgozik, például a kipörgésgátló az enyémnél olyan még, hogy ha megtiszik a kerék, akkor beavatkozik. A Gábornál már van ilyen dőlékszög érzékelő giroszkóp benne, és ha olyan módban van, hiába húzod rá a gázt, emeled fel a motort, és akkor kezd el kigyorsítani a motor. Úgyhogy bődület, hogy mennyit fejlődik a motorkerékpáripar ebbe a szegmensbe, ebbe az elektronika, kipörgésgátló, ilyesmi. Úgyhogy itt lett elültetve a vezérhangja nálam, amikor kipróbáltam, hogy V4-et szeretnék majd, úgyhogy valószínűleg most már ezek után, hogy kipróbáltam ezt a RSV4-et, biztos, hogy ilyen lesz nekem is a pályamotorom, és kicsit
tovább lépek. Látjátok rajtam, de totál készen vagyok. 5-20 percet mentem, egy utolsó etap még hátra van, de szerintem ott nem fog menni. Hát ez egy kemény fizikai sport, itt marrán nem fáradtam, de marra övet a motor. És úgy gondolom, hogy át fog erre térni a V4-re, mert tényleg eszméletlen jól lehet menni. Megdöntöttem a saját egyéni csúcsomat, 2 másodperccel jobbat mentem, mint eddig valaha, úgyhogy azt szerintem nem rossz így kezdésnek egy ilyen motorral. Úgyhogy ha még összeszokunk, szerintem lesz ez még sokkal jobb is. Úgyhogy hazamegyünk, kipéljük magunkat, aztán holnap a Gáborral elköszönünk, és megmutatjuk még nektek, hogy mivel készültünk még. Itt a Gábor kollégámmal, aki kamera mögött van, elkövettünk egy kis malőrt, mert a utcai tesztet, amit láttátok itt a videóban, hát a szeptemberben vettük fel, és akkor hát jót motoroztunk a Gáborral. Aztán hazajöttünk, kicsit el voltunk fáradva, azt úgy döntöttünk, hogy hát majd 1-2 nap múlva fölvesszük itt a tapasztalatokat, meg ilyeneket, és hát ez marhán elmaradt. És közben elvitték ezt a motort, olyan gyorsan megvették, hogy sajnos ez az RF-ről, ez az Ölinszesről nincs már meg, úgyhogy erre nem tudunk így beszélgetni. De mondom, semmi baj, itt a pályamotorom, ez nagyon hasonló motor, csak kicsit másban a futómű, hogy majd beszélgettünk róla. És a mai nap meg el fogják vinni, úgy néz ki ezt is, úgyhogy most a Gábor itt összeduráltuk magunkat itt ilyen novemberben, és hát akkor most megcsináljuk ezt a kis összefoglalót, hogy mégis legyen valami konklúzió. Meg a legutóbbi videóban a Panigale V4-jel mentem, úgyhogy most lesz egy kis tapasztalata, vagy van tapasztalata a V4-es Panigáléről, meg a RS V4-ekről. Ezt egy kicsit akkor összefoglalnánk itt a Gáborral, itt a két motor mivel különbözik egy kicsit, meg hogy mik a pálya, meg utcai motorozás tapasztalatai.
A pályamotorozós videóban azt egy kicsit belenéztem, ott elnézés, ott valami történt a mikrofonnal, ott a hangminőségért, de most majd megpróbálom itt a kicsit ilyen kulturáltabb keretek között összefoglalni itt a dolgokat. Ott talán kezdjük az RF-es motorral, hogy milyen volt utcán használni, milyen volt vele menni. Hát nagyon-nagyon észen kell lenni első körben a motornál itt az utcán, mert irgalmatlanul erős, és ez a 50, 90 meg 130-as tempó az egy kicsit nehezen betartható ilyen 200 lóerős motorral. Például a lakótelepen belül, hogy ilyen egészséges legyen a fordulatszám, ilyen 2-es, 3-asba kellett menni. Úgyhogy ja, a Gábor azt mondja, hogy amikor így mentem előtte, meg mellette, meg mögötte, hogy tök jó hangja volt, nem? Igen. A gyári kipufogóval is egy nagyon jó hangot tudtak vele csinálni. Hát ugye Euro 3-ról beszélünk, ja. Még annyira nem volt jellemző ez a nagy lefolytottság, mint mostanában. Igen, tehát menet közben is tök jól hallható, ja. Tehát abszolút nem igényli azt, hogy valami nyitottabb kipufogó kerüljön a motorra. És milyen volt kényelemre? Hát figyelj, én azt mondom neked, hogy én egy sportmotoros beállítottsági vagyok, igen. Ahogy tudjátok itt a videókban. Én a régi Ducatikhoz, meg azokhoz tudom hasonlítani, szóval ergonómiában marha jó. Tehát ahhoz képest a sportmotor nem volt olyan vészes, de azért az a lakott területen kívüli tempó azért marha sokat tud segíteni, tehát hogy ilyen utcai vagy ilyen városi motorozásra nem biztos, hogy ezzel mennék el, mert azért az a 50 körül tempónál az eléggé fejen állós, de tényleg ilyen lakóterületen kívül szerintem teljesen vállalható a üléspozíció, amiről mi nem csináltunk videót, hogy az RS660-nak annak mennyivel sokkal kényelmesebb az üléspozíciója, mert az kicsit meg van emelve, de jövőre tervezünk azzal is egy videót, de azért nagyon sokat számít az. Tehát RS660-nak az üléspozíciója azért sokkal kényelmesebb, de... Jobban utcára készült igen, talán, mint ugye ezek. Igen, úgyhogy én azt mondom nektek, hogy utcára nagyon erős a motor. Én mindenképpen azt javaslom, hogy valaki vesz egy ilyen 1000-es 200 lóerő körüli motort, hogy mindenképpen menjen el pályamotorozni, mert ott lehet azért tényleg megtudni, mire képes egy ilyen motor, meg hogy tényleg legális keretek között lehet ott kicsit húzogatni neki, mert tényleg itt az ember kicsit meghúzza 2-es, 3-as, 4-esbe, aztán már ilyen rendőrök fejbe lőnek, hogyha... Hát meg ugye futóműben sem feltétlenül az utcai használatra igen. Találták ki ezeket. Nem. Főleg azért tudjuk nagyon jó, hogy itt a környéken is nem olyanok az utaknak a minősége sajnos, és azért eléggé el tud pattogni. Tényleg egy utcán is jó vele menni, de tényleg, amit tud ez a motor, az csak a versenypályán lehet ott kimotorozni. Azon kívül ez a gyorsváltó része, az szenzációsan jól működik, tehát az bődületes, tehát én azt mondom, hogy ott tényleg nagyon nagy kontraszt van itt az elektronikában, meg ezekben a dolgokban ez a régebbi motorokhoz képest, tehát nagyon sokat fejlődött a motorkerékpárgyártás. Versenypályára, meg tudjátok, én egy 848-as Ducati volt az előző pályamotorom, és hát mivel itt volt ez a motor, így beszámoltuk egy újba, raktunk rá pályagumit, és akkor elvittem a Pannonia ringre. Én nagyon-nagyon féltem ettől a motortól sokáig, hogy hát én abban nőttem föl, itt minden motoros újságíró 10 éveken keresztül azt mondta, hogy a 600-assal mindenki gyorsabb volt, mint az 1000-essel, és ebben nőttem föl, és én is így voltam vele, hogy már biztos kezelhetetlen lesz, meg nehéz lesz, meg nem fog úgy kanyarodni, meg túl erős lesz, nem merem neki húzni a gázt. És az Aprilia valahogy megoldotta, hogy a kanyarba a kezelhetőség az nekem semmivel sem volt rosszabb, mint a 848-as Ducatin. Tehát tényleg eszméletlenül jó fordul a motor, és nem egy birkózós dolog, tehát egyáltalán nem kell félni tőle. A célegyenesekben, meg a kigyorsításokon ott meg egy bődület. Tehát a 600-asoknál úgy lehet menni mellettük az ember, hogy mintha állnának, és mert én úgy szoktam előzni a pályamotorozásnál, hogy nem beesek féktávon, hanem általában a kigyorsításra szoktam rámenni, és akkor az egyenesbe szoktam előzni. Hát és ezzel lehet. Tehát, hogy itt ezzel lehet.
meg ez a motor szerintem le is van áttételezve, mert az RF-hez képest egy kicsit a fordulatszámok máshogy alakultak, úgyhogy pályán szenzációs, tehát tényleg, hogy ezt próbáljátok ki mindenképpen, mert tényleg ezek a motorok odavalók. És akkor áttérve a Ducatihoz, hogy itt miben más az élmény, hát azért mindenképpen más a két motor. Tehát, hogy itt áll már egymás mellett a kettő, a kinézetben a Ducatit szinte nem lehet megverni, mert amit a Ducati tud így dizájnba, az eszméletlen, meg így versenytechnikába, teljesen más filozófiába épült a két motor, és mindenben egy kicsit más. Itt az árkülönbségre hegyezném ki legjobban a dolgot, meg így a szervizelhetőségre, nem Gábor, hogy igen. Itt a Ducatinál minden költség, meg a szervizelhetőség, tehát itt a Aprilián leszed a tankot, azt mindenhez hozzáférsz, itt meg egy fél napig kell bontani, hogy ugyanazok az alkatrészekhez hozzáférjed. Itt egy jeltyacseréhez is szét kell szedni a félmotort. A Apriliánál sokkal egyszerűbb, és hát ez meglátszik így a menetteljesítményben, meg ezekben a dolgokban. Tehát ennek is megvan szerintem a létjogosultság, de kicsit ez feljebb van pozícionálva mindenből, de az Apriliával is teljesen jól lehet motorozni, és az ár, amiben ezek kerülnek, szerintem alul vannak értékelve ezek a motorok. Az újak is, mert most egy ilyen RS-4 Factory is ilyen 8,5 millió forint, ez meg 14 újonnan, azért tudásba szerintem ez ennyiben nem tud többet, szerintem a Ducati, mint hát ugye azért a név, a sportsikerek, igen, a pedigree. Kicsit a design is ugye igen. Jobban eladja magát hát, talán a Ducatival. Mert kétszer egymás után most megnyerte vele a Bautista a Superbike VB-t. Igen. Most úgy néz ki, hogy a MotoGP-be is a Ducati. Hát ugye a Ducati ott már nyert. Most már csak a pilóta világbajnokság most hétvégén ugye eldől. Igen. Úgyhogy ezt meg kell fizetni. Igen. De tényleg én látom azt, hogy tényleg ez szenzációs, amit műszaki tud ez a motor, csak utcán semmi esetre se jön ki, mert szerintem egy halandó ember pályán se tudja kimotorozni a két motor között a különbséget, tehát egy Apriliával és Marraival lehet motorozni. Ami nekem sokkal jobban tetszik ezeknél, hogy ez 60 fokos elrendezése, a Panigale meg 90 fokos, hogy valahogy a hangja más, és valahogy nekem az jobban tetszik az Apriliáknak a hangja. Tehát a 2009-től kezdve kijött ez a motor, a hangja szenzációs. Most annyian az új motoroknál, amik most vannak az Euro 5-ösök, ott egy kipufogó rendszerbe sajnos be kell ruházni. Itt a régi Euro 3-as, 4-eseknél még talán ezt meg lehet spórolni, de egy Akrapovics vagy egy SC projektes kipufogó még dizájnból is azért igen. Sokat ad hozzá. Azt én mindenképpen beruháznék rá. Ja. Szóval itt a két motor összehasonlításával kapcsolatban azt mindenképpen szeretném jelezni, meg elmondani. Mind a kettővel mentem, és nem hiszem el, hogy egyik olasz gyártó se gondol erre, és a számomra ez döbbenet, hogy jó, ezen nem, de az új RSV4 Factory-n, amit a Gáborék vittek, meg ez a Panigale-n, a kijelző egy színes tévé, vagy egy tablet, tehát hogy minden információ van rajta, és egyik gyártó se gondol arra, hogy az üzemanyag szintre kiterjenek egy piktogramot. Tehát ezeknél mind a kettőnél úgy működik, mint a öreg Ducatikon, hogy a tartalékra megy, kigyúrad egy LED, azt ennyi, és nem tudsz, hogy hány liter, hány kilométer tudsz menni, vagy bármit. Az egyik motoron sincs az meg, hogy figyelj, tényleg a dőlészöktől kezdve anyám kínját mindent írnak, amit nem is tudom, hogy micsoda, és az üzemanyag szintjelzőt meg nem raknak egyikbe se bele. Hát az utcán ez elég szar tud lenni, mert ezért is elindultam, tankot cseréltünk, meg minden, és volt benne üzemanyag, és égett a csóróságjelző, és fogalmam sem volt, hogy most 2 kilométer múlva fog kifogyni, vagy még lehet menni 50-et. Tehát, hogy azért ez elég szorul van megcsinálva. Meg a pályamotorozásnál is azért jó lenne tudni, hogy most egyik menetbe képzeljétek el, hogy a menet elején fölmentem, nem égett még a lámpa, első körbe kivillant, hogy akkor tartalékom van, és hát mondom most, hogy nem fog ezt a 20 percet én lemegyem, már ki van fizetve, tehát ezt én lemegyem, és akkor lejöttem, és 1 liter benzin maradt a motorba. Ha megyek még egy kört, lehet, hogy akkor kifogyott volna a pályára benzin, tehát hogy ez szerintem elég szarul van megcsinálva mind a kettőbe, hát a olaszok, ezért szeretjük őket. Igen, tegyük hozzá, hogy például nekem is ott ugye a V2-es Aprilia,
Van rajta szintjelző, de ha már láttál pontatlan szintjelzőt, az ennek a definíciója. Tehát így tehát kiírja, hogy 20 liter, mész 20 kilométert, kiírja, hogy 16, utána mész 150 kilométert, és majd lemegy 14-re. Hát tehát ez a... Jó, csak ez szerintem ezeknél a motoroknál a vízhőfok mellett a gumi hőmérséklet. Igen, elférne. Tehát nagyon fontos információ lenne, hogy mennyi van a tankban. Mert az utcán is most kibillan, aztán lehet, hogy a következő út 50 kilométerre van, vagy ki tudja, meg a versenypályán is azért nem lenne rossz tudni, hogy most akkor még van értelme fölmennem, vagy most tankoljak, vagy hogyan legyen, mert azért pályán ezek a motorok így 100-120 km alatt simán kimehet egy tankot nyomatni, ha valaki már tényleg így húzza a gázt, és azért nem mindegy, hogy most mennyi van benne, meg hogyan. Most lehetne itt méregetni, de én ott a boxban nem szeretem öntögetni a benzint. Ha kifogy teletankon, azt megyek tovább. Tehát, hát vagy lehet, hogy ezzel próbálják megelőzni azt, hogy sokkot kapjon a tulaj, hogy milyen gyorsan fogynak az egységek a tankból. Lehet, hogy az LCD nem tudnák ki lekövetni, hogy milyen gyorsan fogy az üzemanyag. Ja, de mindezt mindenképpen szerettem volna elmondani, mert ez egy kicsit ilyen negatívum volt mind a két motornál. És azon kívül meg szerintem tényleg egy csoda mind a két motor. Ja. Szenzációs gépek, az biztos. Ja. Mind a két olasz motor az különben szenzációs, szerintem a szegmense mindegyiknek megvan. Úgyhogy reméljük tetszett nektek ez a ilyen bemutató, a következő részben is jövünk valami hasonló érdekességgel. Esetleg, ha szeretnétek még ilyen motoros videókat látni, akkor egy lájkot vagy egy feliratkozást nyomjatok, kérlek, mert az sokat dob itt a lelkesedésünkön a Gáborral. Meg hát egy visszajelzés is. Egy visszajelzés, igen. Nektek nem kerül semmibe, nekünk meg tényleg jól esik, meg sokkal szívesebben töltjük ezzel a szabadidőnket, hogy itt videózgatunk nektek, mert tényleg nagyon szívesen csináljuk, csak jól esnek a visszajelzések. Úgyhogy köszönjük szépen a figyelmet, következő részig is. Sziasztok! Hello!